szeretnék egy kis bevezetőt tartani a Meseszínház legújabb előadásához. Eddig 12 előadásunk volt már, és most egy új formulában egy első előadást fogunk tartani, bár azt is mondhatjuk nyugodtan, hogy 13. előadás, mert nem vagyunk bevonásak. Én már nem nagyon akartam meseszínházat csinálni, mert amióta nyugdíjas vagyok, soha nem érek rá. És mivel többen szóltak már, hogy de kéne, de kéne, hát nagy nehezen nekiduráltam magam, és az volt a millió szerencsém, hogy rátaláltam Mártára, és megkértem őt, hogy segítsen, mivel tudtam, hogy ő irodalmat is vezetett, és tamáskodtunk, mi legyen a színdarab, mi legyen a színdarab, hát nem kiderült, hogy az ő férje író, akinek egy csomó darab van a tarsójában, abból kiválasztottunk egyet, és így már össze is áll. A Meseszínháznak mindig az volt a célja, hogy összekovácsolja a családokat. Most is az egyik nagy erényünk, hogy több család szerepel, tehát szerepelnek a Jakab német családból az anyuka és a gyerekek, a nagy családból Kondor Gavika és a gyerekek, akkor a Kálmán családból Kukoda Gina és a gyerekek, a Magosi családból Janka és a gyerekek, és Fosófer Zsófinak anyukája ugyan nem szerepel, de ő a háttérben nagyon sokat segít nekünk. Július elején kezdtük a munkát, és két kemény hónap van mögöttünk. Nagyon-nagyon sokat dolgoztunk, nagyon sokat próbáltunk ahhoz, hogy összeálljon az előadás. A díszletekért külön köszönetet mondunk az egész Fosófer családnak, az Antinak, a Zsinának és a Zsófinak, rengeteget dolgoztak. És Kukoda Zsinának, mert ő is nagyon sokat segített. A jelmezek készítésében Kukoda Gina, Jakab Németh Gabika és Pucsek Angéla segítkezett. Köszönjük szépen, hogy a helyszín mindig biztosítva volt. Marton Timi mindig gondoskodott nekünk a kulcsról. Köszönjük szépen a súgóknak a munkáját. Jakab Kati és a Sudár Anita munkáját. És nagyon szépen köszönjük Edének, hogy ő mindig itt van, és mindig felveszi az előadásunkat, és minden szereplő családtagjának köszönetet mondunk, akik elviselték, hogy olyan sokat távol voltunk, és próbáltunk. Most pedig következik az előadásunk, amelynek címe a Bolva bőrcipő. Nézősereg, s mindkik megjelentek, tisztelt publikum, egy örömhírt jelentek. Színi társulatunk előadja máma, csuda dolgok estek dús Daróciába. Hogy milyen dús cicába? Darócia! Darócia, uram, a Zord Zebulon király, jutalmaz és büntet, kinek-kinek mi jár. Neje, Melánia, még nála is zordabb, furton furt sémben, s minden szóra forgad. Elég már, majd folytatod holnap. Kislányuk a bájos csiripilla éppen, bánatban roskadva üldögélek széken. Nem sejtik, hogy ami veszteség ma érte, az csak a kezdet, s nem gyötrelmei vége. Vége van, vége. De mert mesét játszunk, s ahogy lenni szokott, szenvedőkből lesznek a győztes boldogok. Addig is legyen sok vigalom, kazagás, sziporkázzon rátok a színpadi varázs! Hatás
Elég nagy vagy már hozzá, hogy tud, senki nem él örökké. Szarizló! Kopogta. Nem fogadunk részvédlátogatást. Ő felsége első Zebulon, Dalmácia királya, a hegyek pásztora, a tengerek felvigyázója, a viharok kamerázója, a rúg madár rettenthetetlen fogjulájtője. És kislabdadobásból 2 méter 75 centi. Hallom, megdöglött az aranyhőrcső. Az? Papa! Apaként gondolom, királyként mondom. 1. Te nem mondjál semmit. 2. Hiába vagy te a király, attól még te sem tudod feltámasztani ezt a kockot vagy mit. 3. Ne gondolkodj, mert sérnek kapsz. Ami pedig az apaságot illeti, itt volt én ki. Idegen hagynak az angol közmondások. Gyermekem, ez az élet rendje. Tudod, illetve tudjuk, Kolumbusz hofmester. Amikor tavasszal a kicsi giriszta kikukucskál a sarjadó fűszálok közül, örül a napnak, aztán... Brrr! Elkaszálja egy fűnyíró. Vagy a picike sajtlukat, aki csak egy pillanatra dugja ki fejét a lukon, és végez vele a sajtleszelőt. Szaniszkó, ez egy ilyen gusztustalan izé volt. Szépség büszke vára, lerombolta az idő. Remélem nem rám céloztál Zebulon. Na jó, hajlandó vagyok megvigasztalódni. De! Akkor akarok egy holland törpenyulat, vagy egy kurtafarkú kengurut. Kell valami, amit gyámolíthatok, dédelgethetek, cuk. Hát ez az. Apáddal úgy határoztunk, hogy végre valahára férjhez adunk. Pár perc múlva érkeznek is a kérők. Addig szedd rendbe magad, gyermekem. Ez nem lehet igaz! Kirúgom valamennyit! Be ne merjen jönni vén fakopáncs! De más se! Különben... Van szerencsém bejelenteni, ő felsége Zebulon király tiszteletre méltó vendégeit, akik ők is királynői kezére pályáznak! Lombári lovag! Macsó gróf! Báró Ekevas! Thank you.
vagyok a szavak embere, ebben van a világ összes kincse. Ez mától a tiéd. És kávéfőzőre való tömítőgyűrű. Na, más innen, ócska handi! A szerelem sötét verem, és én vagyok a fény az éjszakában. Egy minyon égő az öl kárhozatban, nyomorult szatír, más innen! Minő csodás virágszál. Ásom, kapa. Meg a nagyharag, a füledik húzva, alaksor, balra, a hetedik ajtó, ki van írva rá, bunkó, fölművesek. Kapa fel egy koronája, mint a kegyen egész familiájának. Elég volt már az. Nem akarok több kérőt látni. Az az én földem nélkül komolyan hallani! Tár valami nagyon gyönyörű lószorszitán látszott muzsikát, hisztéria ellen. Tűzvelőt akarok, berber oroszlánokat, bicikliző majmot, meg táncoló pónikat. Nem volt elég cirkusz állatnak az a három berkecske? Na, csak egy kis andalító melódiát. Na. Attrakció! Ováció! Attrakció! Kegyelmezek nektek, de kell laknotok a...
A bödömbe! Thank you.
kaptak sokan, kicsi ripülél az eszély. Gyűlni borogan, a királynál kiúgy a minden, elsélyem, csak nekem marad annyi bár, mint hogyha bármi. Nagy van!
feleségem a szép zsenyendruhádat. Öt, de ez fordosnak, mert csak így ülünk össze. Hoztam is magammal. Neked való gúnyer. Öltözz át! Nincs kifogás!
kell szedni a drága dohányból. Rajtad a sor a napszámba. Ördög vigye a gazdát, gusztusát. Mörö! A nem jó jel! Hajtás, hajtás, kinka, kuma, keveset, mások a munka. Hajtás, hajtás, kinka, kuma, keveset, mások a munka. Fogadj közbe, segényen, véget mindig az élet, hogyha késsel feladat, lesz majd jutalom falat. Hajtás, hajtás, kinka, kuma, keveset, mások a munka. Zavarhatlak? Olyan rendes lánynak látod? Akarod a szemüvegem? Még egyet? Ugyan minek? Mert a tubák helyett. Zé, kecske vagy a szeret. Talán nem is vagyok olyan rendes. Én meg hoztam neked egy dobozt. Ebbe könnyebben összegyűjtöd a tubákot, kis szerencsével. De gyönyörű! Köszönöm! De hát ezt nem lehet kinyitni. Hát ez az, mint mondtam, kell egy kis szerencse például ahhoz, hogy a három év elvesztett kulcsát itt a fű között megtalál. Fű! Hát hol lehetnék ezt a mi hasznát? Minden viszket patkót felcsipeget, azt is szentse el, kegyes urunk! Hát ez az, magasan van a feje, nem lát el a földig. Emberek! Látom, tisztességes munkát végeztek, megérdemlik a vacsorát. Nem mondhatnám, hogy te megszolgáltad a fizetséget, de még az ételt sem. Menjenek emberek, spenótot kapnak tükörtojással. Te ott! Állj meg egy persze, beszélem van velem. Figyelj csak! Emlékszel arra, mi haszna Poldus asszonyra, folyton utánatok kullogott? Hát olyan büdös pacsuli szaga volt, még mondtam is neki. No igen, róla beszélek. A vacsora végeztével ügyesen csúsztass egy kanalat a szoknyája zsebébe. Egy kanalat? Aztán mi végre? Azzal te ne törődj, csak tedd, amit mondok. Neked bántórásod nem lesz. Szavát adja a feleség, mert én gonosz nem vagyok. A szavamat adom, hogy neked bántórásod nem lesz. De azt a Poldus asszonyt meg kell leckésztetni. Hát ha a fenség szavát adja, rajtam nem úgy ér. Na menjünk, mert bebőrözik a spenót. Még jó, hogy nem csalánfőzeléket kaptunk vonattal. Még jó. Még jó. Jóban is megbecsülhetne bennünket a fenség, amikor itt törjük a derekunkat. Igazdabba, jobban megbecsülhetne. Az otthoni gazdaság válasz? Nem. Kárálhatnak a tyúkok? Nem. Sírhat a disznó? Nem. Dolgozok, ezt nem tűrhetjük. Nem tűrhetjük tovább. Ezeket össze kell fogni. Ezennel megalapítom a Le a Spenóttal szövetséget. Le a megbízható forrásból értesültem róla, hogy eltűnt egy kanál. Az inasom égre földre esküszik, hogy sem nála nincs, sem el nem dugta. Azt állítja, hogy csak is közületek lehet valaki, aki eltűnte. Tehát azt javaslom, hogy addig adja elő, amíg megteheti. Senki? Jó. Csurma! Bülő! Mozdozzátok meg azt az embert! Én nem tudtam kanalat! Antik gyertyatartó a zöld szalomból. 17. századi kenyérpintó. Ismeretlen német alföldi mester műve. Hercegurunk gyerekkori gumikacsája. A vén bárónő hashajtócsek. Zoárt őrnasszony keretes olvasó.
Ez mind érdektelen semmiség. Ők mutatátok meg! De hát, herceg uram, én nem vagyok tolvaj. A felmenőinkről sem volt soha. Én nem loptam el ezt a fonalat, valaki más csúsztathatta a zsebembe. Minek is kéne ez nekem? Azt én nem tudhatom, ám az bizonyos, hogy a kanalat nálad találtuk meg. A tettes más nem mehet. Hajduk, vigyétek! Igészedne már valaki! Állj! A kanalam marad. Hát így megismersz-e. Ananász konzerv! Ananász konzerv! Nyitó! Nincs nyitó! Nem is tudom. Te vonál az én árgosszakat férjem, akivel naphosszat koldultam. Na, és most? Az vagyok, aki az előbb voltam. Hát, ahogy így elnézek, csak a ruhád változott, és te magad nem. Akkor csak te leszel az én férjem, akár koldus vagy, akár úr. Ha már így megbékéltél, gyere velem. Gyere velem, szívem szép szerelme. Ott fent, a palotában, ott van a sejem ruhád, és ott van a mi boldogságunk is. És ha majd sokat kell idegenben háborúznom, kapsz egy 24 karátos aranyhörcsögöt. Eddig a játékos az élet jön, a hétköznapok de szürke viharában. Egy lámpás a remény a szívünkben fölragyog. Bohók vagyunk és saját cselvető, szeretnénk túl lenni minden bajon. Vágyaink egy lyukat zsákba töltjük. Mintha csak lenne újabb hatalom, és csendünk
Ugyan már, leányom! Elég nagy vagy már hozzá, hogy tud, senki nem még válaszol. Ugyan már, gyermekem! Elég nagy vagy már ahhoz, hogy tud, senki sem élhet örökké. Gyermekem, hidegen hagynak a dangul közmondások. Gyermekem, ez az életrendje. Tudod, vagy tudjuk, Kolumbusz, tudjuk, Kolumbusz oknás. Tavasszal a kicsi giliszt a kikukucskára sarjadó fűszálak közül, örül a napnak, aztán elgázolja egy fűnyíró. Amikor tavasszal a kicsi giliszta kikukucskál a sarjadó fűszálak közül, örül a napnak, aztán elkaszálja egy fűnyíró. Vagy? Minő csodás virágszál. Ásom, kapa, meg a nagyharag a füledi kukucba alaksor. Ásom, kapa, meg a nagy harang, a füledik húzva, alaksor. Ásó, kapa, minő csodás virágszár. Ásó, kapa, meg a nagy harang, a füledik húzva, alaksor. Csak egy kis andalító melódiát. Na. Piccolo! Piccolo! Ez a bödöm vastag, súlyos, de időnként durrán. A szobájában is így tűnhetettem. Valami lakik benne. Ki? Szök? Delt. Valami lakik benne. Nyisd ki!
egy ember várakozik. Egyáltalán szakadt koldus, beengedjem. Enged! Na, te koldus ember, nézd a cipőm, és mondd meg, milyen bőrből készül. Hát így alakult, hát vezd le nekem, feleségem, a szép sejem ruhádat. Öltöz koldusnak, mert csak így ülünk össze. Hoztam is magammal neked való kunyer. Öltöz rá, nincs kilogás! Én meghoztam neked egy dobozt, ebbe könnyebben összegyűjtöd el a tubákot, kis szerencsével. Hoztam neked egy dobozt, ebbe könnyebben összegyűjtöd el a tubákot, kis szerencsével. De hogy ők... Menjenek emberek, spenókot kapnak, lámtátás, spenókot kapnak tükörtojással. Nem becsülhetne bennünket a helyzet, amikor itt törjük a derekunkat. Igazad van, jobban is megbecsülhetne. Az otthoni gazdaság már ad? Na tényleg, úristen, a tikokkal. Most meg! Srop vagyok! Cselszövésbe kevert! Cselszövésbe kevert, és ártatlanul tolvajnak neveztek! Most meg! Srop vagyok! Most veszem fel a... Ja? Jó, ez majd meg lesz csomózás, csak a fejemre sem mondja. Viselem a következményeket. Gyere velem, szívem, szép szerelme. Ott fent a palotában, ott van a mi boldogságunk. És ott van a... Se... Asszony, ez te van. Palotában van a sejem, hát. És ott van a mi boldogságunk.